A gimnáziumban tanuló diákok érdeklődési körüknek és képességeiknek megfelelő szakirányt választhatnak. A reál és a nyelvi képzés is kiemelkedőek az iskolában. Való igaz, hogy az elmúlt év programokkal zsúfolt volt. Úgy gondoljuk, hogy nagyon jó sikerült, és ezt a lendületet nem szeretnénk továbbra sem elveszíteni. Úgyhogy igyekszünk, ha nem is olyan nagy számú programmal, de mindig jelen lenni a gyerekek életében, illetve a város életében. Most egy olyan helyzet van, hogy az oktatásban gyökeres változások folynak, így a mi lehetőségeink is kicsit talán korlátozottabbak, de ezek között, a keretek között próbálunk úgy mozogni, hogy mindenki megelégedésére. A tanulás természetesen nálunk a fő szempont, és azt, hogy azok a gyerekek, akik valamiben jók, kifejezhessék saját magukat. Én úgy gondolom, hogy ennek is eleget teszünk kollégáimmal együtt, hiszen mindenkinek van lehetősége a saját érdeklődésének megfelelően tanulni, dolgozni, pályázatokat írni, és ugye most az utóbbi időben is nagyon sok szép, sikeres pályázatunk volt, amin a gyerekeink különböző területeken vettek részt. Mi azt gondoljuk, hogy továbbra is szeretnénk a nyelvi képzést, ami nagyon jó, a reál képzést, ami szintén jó, ha megnézik a versenyeredményeinket a honlapunkon. Tehát ez irányban szeretnénk továbbra is mozogni, és úgy gondoljuk, hogy a szűkebb lakókörnyezetünk is valami hasonlót vár tőlünk. Aztán meglátjuk, hogy még mit hoz a jövő. Nagyon örülünk neki, hogy iskolánk arculatát tudtuk egy kicsikét változtatni azzal, hogy a sportosztály, illetve az emeltes nevelés itt van nálunk. Nagyon ügyesek a gyerekek. Azt tudom mondani, hogy a jó tanuló, jó sportoló cím majd, ami az érettségi előtt várható, ezeknél a gyerekeknél biztosan sok lesz, aki ilyet fog tudni produkálni, ügyesek. Úgyhogy sok ilyen tanulót kívánnék magunknak. A sport nem megy a tanulás rovására, erre nagy hangsúlyt fektet az iskola kollektívája. Hát nagyon jól érzem magam ebben a gimiben. Amikor az általános iskolában el kellett dönteni, hogy hova szeretnénk jelentkezni, akkor mindenképp úgy próbáltam választani, hogy a sporttal tovább tudjak foglalkozni, és ezáltal majd a további életben is ezzel foglalkozhassak. És nagyon fontosnak tartottam a nyelvtanulását is, ezért is jelentkeztem az előkészítőre, és az angolt is szeretném tovább vinni, vagy tovább foglalkozni így vele komolyabban. És természetesen az is fontos volt, hogy a barátaimmal is tartsam a kapcsolatot. Szerencsére nagyon sokan idejöttek a gimibe, és ennek nagyon örülök. A gimnázium végzős diákja Fellegi Emese az Óbudai Egyetem Rejtő Sándor könnyűipari és környezetmérnöki karáltal meghirdetett tervez környezetbarát termékeket a könnyűiparnak című pályázatra készített munkája elnyerte a szakértő zsűri tetszését. A kreatív munkát első helyezéssel jutalmazták, amelynek díját Budapesten, az egyetemen vehette át. Az iskolában láttam ezt a plakátot, hogy lehet pályázni az Óbudai Egyetemnek egy tervez környezetbarát terméket a könnyűiparnak. Hát pályáztam, és hát első helyezést értem el, ami nagyon meglepődtem, de nagyon örültem neki, mert nem gondoltam volna. Egy újrahasznosított terméket készítettem, ami műzlis dobozokból épült fel, papírból készült az egész, praktikus és hordozható, és teljesen környezetbarát. Ez egy asztali íróeszköztartó, fiókos, forgathatós, átszerelhetős, színes és összepakolható, könnyen hordozható. Én a nulladikban tanulok angolt, ugye, ott kezdtem, és már hamarabb meglett a nyelvvizsgám, és nagyon szeretem, jó alapok, és mindenképpen megtanul itt az ember nyelvet. Hát én az Óbudai Egyetemre szeretnék tovább menni, és szerintem innen bárki el tud menni bárhová. A tudás mellett a tanulók életre szóló közösségi élményekkel gazdagodnak a diák évek alatt. Hát én kisgimis voltam, és nyolc évemet kezdtem már meg itt a gimnáziumban. Nagyon szeretek ide járni,
rettentően jó a társaság, és színvonalasak az órák, illetve a fakultációk is nagyon jól meg vannak oldva. Szóval én mindenkinek ajánlom, hogy látogasson a gimnáziumba, mert tényleg nagyon jó a hangulat, a szünetekben, meg hát a suli rádió is idén nagyon jó ötlet volt. Szóval én csak ajánlani tudom mindenkinek. Végzős vagyok, a 12. B-be járok, és hát Keszthelyre szeretnék menni, valami mezőgazdasági irányba. Hát, és ezért például felvettem a biológia fakultációt, ami megint nagyon sokat segít a továbbtanulásomnak a megtervezésében. A nyelvtudás és az idegen nyelvek oktatása kiemelkedő a gimnáziumban. Azért jöttem ide, mert mindig is érdekelt a nyelvtanulás, és tudtam, hogy itt lesz rá lehetőségem. Nulladikat választottam a 8. osztály után, és nyelvvizsgákat tettem le németből is és angolból is, és ez a tolmács munkámhoz volt szükséges. Nyáron a rendőrségen dolgozom tolmácsként, német és angol nyelvvel foglalkozom, és évközben pedig, hogyha szükség van rám, akkor is ott dolgozom. A jövőmet sajnos a nyelvekkel kapcsolatban nem tudom folytatni, mert ugye a keretszámok megváltoztatása miatt oda nem vesznek fel annyi embert. A pszichológia irányba szeretnék menni, de a nyelveket sem szeretném abba hagyni. Van, akinek hamarosan kezdődnek a gimis diákévek, van, akiknek pedig egy korszak lezárul. A végzős diákok szalagavató ünnepségét nézőink felvételről is megtekinthetik.